Üdvözlöm a kedves nézőket, sziasztok! Jankovics Krisztián vagyok, és a Fédermánia műsorát látjátok. A tavalyi évben már készítettünk egy harcsacserkedésről szóló Fédermánia epizódot, amelyben Mákos Pistivel csónakból kergettük a merenyei víztározó harcsáit. Most viszont egy ennél is izgalmasabb módszert, a vízben állós harcsacserkedést szeretném bemutatni nektek, hiszen mi is lehetne izgalmasabb horgászélmény annál, mint hogy vizeink nagy ragadozóit vízből állva becserkészszük, és utána ott megküzdünk velük. Ennek a fajta módszernek az időszaka a snecívás, hiszen ezek a kisméretű halak a nád és a sás gyökérzeten végzik nászukat, ahova lakmározni járnak a nagy harcsák, és én ezeket a helyeket kerestem és horgáztam is meg. Mivel a palotási tavon nem engedélyezett a csónakos horgászat, ezért is választottam a vízben álló specát, viszont ahhoz, hogy a nagyon sok érzékelővel megáldott harcsa ne vegyen észre, mindenképp messziről kellett beraknom az úszót a nádszálak közé, ehhez pedig készítettem egy 7 méteres spicbotból egy szerszámot, és egy bottartó villából, amit ide a végére felragasztottam. Ezzel tettem be az úszót a nádszálak közé, és így sikerült túljárnom az eszükön. Itt kicsit elengedem. Azt a mindenit! Azt a... Már csak ki kell fárasztani. Láttam, hogy ott teszi a snecit. Szivogatja le olyan cupponásokkal. És az előbb jött egy kicsi előtte. És most sikerült megakasztani ezt a böszmét. Azt a... Imádom ezt a küzdelmet. Hát, egy vízből állva fárasztani, semmihez se fogható. Főleg ezen az iszapon. Az elején olyan kironásai voltak, hogy majdnem be is rántott. Szájpadlásos az akadás.
Ehhez kell normális bevágás, hogy ezt a kemény, csontos részt átüsse a horog, illetve beleüljön. És ez most sikerült. Legtöbbször ezt a 240 cm hosszúságú, 400 g dobósúlyú csónakos harcsázóbotot használtam, amelyre egy tengeri orsót raktam rá erős belső szerkezettel. A főzsinorom talán túlzottan erősnek tűnik, hiszen 76-os PowerPro-t használtam, viszont szükség volt rá, mert több alkalommal is be akart menni a nád alá a harcsa, amit csak ezzel az erős felszereléssel és zsinórral tudtam megakadályozni. A szerelékemen lévő úszó 30 g-os, amelyet egy csúszó 20 g-os ólommal súlyoztam ki, és Notaknot segítségével, amelyet legumiztam, egy 100-as fluorokarbont kötöttem be horogelőkének, és egy nagyon erős horgot. Ezt nem győzöm hangsúlyozni, hogy mindenképpen minőségi horgot használjatok, hiszen ilyen erőhatásoknál biztosan kigörbül egy silányabb minőségű termék. A horogelőkénél a fluorokarbon mellett próbálgattam fonottakat is, kb. 80-100-as méretben, és azokkal is nagyon jó eredményeket értem el, úgyhogy bármelyiket ajánlom. A horgonacsali az nem más volt, mint néhány szán nadály, hiszen ezek a férgek megtűzés után rendkívül aktívan mozognak, és a snecik ívás közben, ahogy kerülgetik egymást, hasonló veretést, rezgéseket adnak ki, mint a nadályok. Jön a harcsa alulról, észreveszi ezt a mozgást, rászív a snecikre, azzal együtt beszívja a nadályokat is, és ezért tudunk túljárni ezzel a módszerrel a legöregebb, legrafináltabb példányok eszén is.
Ezt a fajta horgászatot azért is szeretem, mert cserkelés közben fel tudtam fedezni a palotásító szépségeit, láttam szürkegémeket, ahogy nevelik a fiókáikat, illetve fel tudtam venni hatalmas 20 kg feletti amúrokat, amelyek éppen a nádat legelték. Utoljára hagytam a legnagyobb halamat, amelyet harcsatilalom előtt 2 nappal sikerült elcsípnem. A fogás érdekessége, hogy vettem egy új botot, amit mindenképpen ki szerettem volna próbálni, viszont félúton a teherautóm szervizmódba rakta magát, ezért vissza kellett forduljak. Viszont amikor hazaértem, éreztem, hogy aznap nekem mindenképpen ki kell mennem, úgyhogy elkértem anyukám autóját, átpakoltam a cuccokat, és már indultam is vissza. Kiérkezésem után helyi horgászok hívták fel a figyelmem arra, hogy az ő előttük levő nádas elől többször láttak nagytestű halat kiúszni, ami valószínűleg harcsa volt. Miközben hallgattam ezt a történetet, a szemem sarkából figyeltem a nádast, és megláttam, hogy egy hatalmas harcsa tolja maga előtt a vizet, és halad a tó belseje felé. Több sem kellett nekem, egyből felhúztam a mellessizmát, és már mentem is a vízbe. A nádas előtt egy nagy snecívást találtam, aminek a közepére beraktam az úszómat, és körülbelül 40 percnyi várakozás után sikerült megakasztanom egy hatalmas harcsát. Megvan. Jó harcsa lesz. Tudjuk. Mondtam, hogy nagy. Ezt az élményt mi? Mondtam, hogy meg fogja enni. Ez, gyerekek, ez nem kis harcsa lesz. Mindegy, egyetem. Bement a padmoly alá. Először fáradjon el, mert ez nagyon nagy hal. Nem kell.
Nem tudok ellen tartani. Hát így nagyon erős van. Oda néz, oda néz, oda néz. Srácok, be vannak még itt dobva? Nem szoktam elfáradni, de ez kemény. Aki még nem horgászott harcsára, azt próbálja ki, mert hatalmas élmény. Pláne amikor vízből állva magunk mellől körülbelül egy olyan 6 méterre akasszuk meg a hatalmas halat. Hát az ehhez fogható, nem sok minden van. Hihetetlen nagy harcsa, brutális erővel, és hát így az iszapon állva azért nem is egyszerű fárasztani. Így ránt el, ahogy akar néha. Majdnem pofán vágott. Ez a rongy, ez tökéletes lesz. Gyerekek, ez nagyon nagy. Ez 100 kilós fej. Hát gyerekek, ez 100 kiló lesz. Nem tudom, láttatok-e már ekkora harcsát? Jó, most még satszoljatok, hogy milyen hosszú lehet. És mindjárt meglátjátok. Ugye, ott a 270 centi, 265 centis harcsa. 106! De kell, hogy gyere. Gyere ide! Nem megmondtam! Kiló fele, 265 centiméter. Szevasz, öcsi! Minden álmomat és vágyamat felülírta ez a fogás, hiszen sikerült megfognom magyar országos rekord hosszúságú harcsát, ráadásul vízből állva, a saját közegében megküzdve vele. Azt gondolom, hogy ez a módszer ismét bizonyított, ha van lehetőségetek és persze kitartásatok hozzá, akkor próbáljátok ki, mert megéri. Köszönöm szépen, hogy ma is velem tartottatok. Sziasztok!